Nem, ez is csak egy zacskó. Tessék, van itt ballon. De ez nem az. És úgy látom, hogy más is kereskedik. Ott jönnek egyébként. Távol van. Jó van. Jó van. Na hát, akkor megvan a szonda, majd elküldöm a srácoknak. Igen, és piros árnyő van rajta. Ez van rajta egy ilyen műanyag darab. Ja nem, ez egy papír, karton valami. 10 piros árnyő. A szondának meg mindjárt. Jó, majd kitakarlak belőle. Csak kíváncsi vagyok, hogy mi van ráírva, mert nem veszélyes. Aha, jó, számoz. Igen, az ott itt.